Sziasztok, bocsi hogy így zörgök. Csak negrőben a szembe a torka miatt. És amúgy most ebben a videóban az lesz a cél, hogy köszönjek be. A linkbe, vagy hát a kommentbe, vagy nem tudom, hogy ejtik, írjátok meg, hogy köszönjek. Én arra gondoltam, hogy csuma, vagy csumi, erre a kettőre, vagy pedig császtok, vagy valami ilyesmi. Amelyikre én gondoltam, írjátok meg, melyik lenne jó. Csumi, csuma, csumasztok, sziasztok, hello, császtok, vagy valamelyik ebből a hatból, mert hatot soroltam fel. És, ha egy is tetszik, akkor írjatok valamit, hogy köszönjek. Mert nekem ez a rohadt fontos. Bocsánat, csúnya szóért. Nekem ez rohadtul fontos. Amúgy. Ja. Szóval, bocs, hogy itt zörgök, csak a rágós papír. Jó, akkor légy szíves, na csuma!